A zenetanárok közös előadásával indult a Dobszerda, amelyen a régió fiatal ütősei mutatkozhattak be, köztük a Kaposvári Zeneiskola növendékei is. Én nagyon szeretem a marimbákon, mert sokféle hangja van, dobszerkózni is szoktam, bár azt sokkal kevesebbszer, ott inkább zenére, vagy amit a tanár fölad. A dob mellett számos hangszer tartozik az ütősök körébe, így könnyű kedvencet találni köztük, mondják a diákok. Nekem a marimba, mivel annak van szerintem a legszebb hangja. A regionális ütős találkozó résztvevői kamara és szóló produkciókkal készültek. Van, aki már 6-7 éve tanul ütős hangszeren játszani, más még csak nemrég kezdte. A pedagógusok mindenki számára igyekeznek megteremteni a lehetőséget, hogy színpadra álljanak. Ez a gyerekeknek a képességétől is függ, hogy tudjuk a készségeiket fejleszteni, de 1-2 év az mindenképp kell, hogy belerázódjanak. Tulajdonképpen az intézmény falain belül ezért is van kezdők hangversenye, ott egy picit bemelegítünk, és 1-2 év után már színpadkészek. A mostani találkozón nem csupán a közönségnek, hanem a két tagú zsűrinek is zenéltek a diákok. A produkció egészét figyeljük a kollégával, tehát hogyan állnak föl a hangszerkezeléstől az összjátékig, a hozzáállás, a felkészültség, tehát sokféle szempont van, és mondom, én nagyon örülök annak, hogy nem rangsorolni kell, hanem mindenkinek a legjobb oldalát, a legerősebbik dolgát kell majd kiemelni, és esetleg arról még beszélgetni, hogy mi az, amit lehet javítani. Nem csak a növendékeknek, hanem a zenetanároknak is fontosak az ilyen találkozók, hiszen ekkor egymás munkáját is megismerhetik, de lehetőség van szakmai eszmecserére is. Harmadik alkalommal rendezi meg a Liszt Ferenc Zeneiskola Dobszerdát. Óriási öröm számunkra, hogy a régióból a ütő tanárok itt tudnak találkozni, eszmét cserélni, és nagyon nagy örömmel jönnek hozzánk. 9 intézményből közel 60 nevezés érkezett erre a találkozóra, és örömmel mutatom be ezt a dobverőt. Minden kisgyermeknek kedveskedünk egy ilyen gravírozott dobverővel, melyet a Kaposvári Tankereti Központunk támogatott. A Kaposvári Liszt Ferenc Zeneiskolában rendezett programon dob, marimba, bongó és xilofon is megszólalt.